The most unpredictable night in music is almost here. The 2014 MTV Video Music Awards, with performances by Maroon 5, 5 Seconds of Summer, Usher, Ariana Grande, and a mind-blowing performance by Beyoncé. Are you ready? The MTV Video Music Awards, all this week. You don't know us, But you will. because one day soon, we'll be making the films, writing the songs. And designing the clothes you'll love. When we get our big break. MTV is looking for the talent of the future today. So whatever you want to be, we'll give your talent the break it deserves. For more details on how to grab your start in the industry, just go to mtvbreaks.com. Az egyszerűség és kifinomultság találkozásából született. Fedezd fel a megújult Naturakvárt. Kellemetlen, égő, viszkető érzés. Ez akár a láb gombás fertőzése is lehet, amit többféle gombafaj is okozhat. A Canesten Plus napi egyszeri használattal gyökerestől szünteti meg a fertőzést. Canesten Plus. Canesten minőség. Most pénzvisszafizetési garanciával. A kockázatokról és a mellékhatásokról olvassa el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát, gyógyszerészét. Az Alkor bemutatja. Csak neked. Brilliáns Full HD kijelző. Nagy felbontású kamera, beépített vakuum. Extra gyors, 8 magos processzor. 3G mobil internet. Alkor. Your passion, your life.